születésnapomra. Újabb egy éve e test szorít, átgondolni, hogy mi is volt itt, elég. Szél fúj. Simogatnak a hozzám vágódó atomok. Engem ezek töltenek, míg körülöttem a többi humanoid energiahordozó mind lemerül a hajtásban. Az azon túli részeket tartogatják a feltöltés utára, de akkor kezdődik az egész előről. Lebegek a boldogságban. Már a gravitáció sem érdekel. A szél zenél, fújja ki a pigmenteket naptól barnult lelkemből. Hát akkor gondolkozzunk. Most van egy kis idő rá, így a semmi közepén. A világ közepén. Ez szél beszél, hozza a kozmoszból az ott keringő hangokat. Hallom, hogy hol a kurva cigim, mondom, hogy oá, aztán sírok is, hát ha ettől majd. Hallom a munkások hangját, de nem látom őket. Aztán hallom a munkagépekét. Hallom, hogy a következő megálló és hallom, hogy ezt lekéstem. Lefagyott az okostelefonom. Hallom a tárcsa nyikorgó súródásának hangját. Hallom, hogy nekem most ez a fontos, most meg az a fontos. Ja, az Isten terve pontos. Hallom, hogy zsír, leszívás. Hallom a sörnyitás sercenését, aztán hallom a következőt. Aztán sörhassa zsírleszívás. Hallgatom, hogy hálátlan dagadék többször tettem a zsebedbe cash, és hogy elviszem a pénzt, csak legyen mit enni, meg hogy vegyél vissza. Suttog a szellő. Hallom, hogy Gyurcsány, hallom, hogy Orbán, hallom a házi mester hármast, és hallom utána a közönséget. Hallom, hogy ilyet mindenki tud, de mégsem hallok ilyet senkitől. Hallom, hogy Bartos Csé István egy évig élne ennyiből. Hallom, hogy mesélj magadról. Aztán hallom, hogy most már meséljen más is. Hallgatom Bordán ütemes rezgéseit, és hallgatom, hogy hol vagyok már. És érzem a beszorult gondolatbuborékot, ami nagyon szúr belül. Hallom, hogy piff-paff, aztán hallom, hogy yin-yang, forever young. Hallom fülem lüktetését, és hallom szívem döbbenéseit. Hallgatom a kaputelefonon keresztül házhoz szállított Istent, ajtom előtt már tanúhegyek. Suttog a szellő, egy veréb suhan mellettem. Szíve húzza őt is. Régen hányszor etettem, fél az embertől is. Kitisztultam, azt hiszem. Nagy kő esett le a szívemről, tudom, kapom érte majd a kenyeret. Már minden világos. 49 és fél emelet fölöttem. Eddig minden rendben.